az elején kiderül. Ugye nem, kicsit már elmegyünk mellette, de alapvetően azért Gerd Mayer rendszeres szereplése itt is egy igazi szenzáció. Azért az osztrákok legnagyobb alakja évtizedek És óta. hát Mihály Schmid is, aki most jött föl De húzza magát Instagram SAS, és nagyon messze vannak még a starttól. Rohan rá az autóra egy picit. Hát itt most nagyon kell nyomni a pedált, azt hiszem. Ennyire talán idén még nem kellett. És hibázik Kaiser Jamakan. Ő kiszállt. Start, ez a 2013-as Varsa József emlékverseny, Kaiser Jamakan galoppal kezd, kiszáll a versenyből, és természetesen óriási a kezdő tempó. Remekül kezd, Shakima remekül kezd, Akkon és Malandro Mader is egyelőre a front tagja, óriási íramot diktálnak egyelőre az osztrákok. Pretty Paper egyébként nem jött el rosszul, ott lehet, hogy egy picit becsuktak neki, mindenesetre hibázik Pretty Paper, kiesik a versenyből, és a vezető Shakimától átveszi most már a stafétát Akkon, Lambert SS, Shakima, Malandro Mader a sorrend, ugye Pretty Paper galoppozik, kiesik a versenyből, ott a középmezőnyben egy picit is zavaros lesz a verseny, az élen pedig az osztrákok diktálják a tempót. Akkon vezet mögött a favorit Shakima, Akkon és Shakima, aztán Lambert SS és Malandro Mader, a második sorból jól jön Defender MS, zárkózóban Improve Kronosz, aztán Mirobi, Instagram SS és Lolita Di Farnia. Igen, teljesen nyílt a verseny, az első kanyarban Shakimának volt néhány rossz lépése, ami elindított egy ilyen probléma sorozatot. Minden esetre most sikerült már őt rendezni, és ott van a mezőnyben. Egyelőre Akkon nagyon magabiztosan vezet, négyessel akkor remekül jön Akkon, tehát egyelőre úgy látom, hogy az első. Mellette ott van azonban változatlan, hogy mögötte még mindig Shakima, illetve nagyon jól találja magát Lambert SAS José Ságályal a Slovélló, ott a harmadik pozícióban. Malandro Mader a címvédőnk, Improve Kronosz a 4.-5. helyen. Mögötte látom Gerhard Meyert, Instagram SAS-szel, amikor a túlsúlyos közepén vannak a lovak az utolsó 600 méteren belül. Akkon még továbbra is az első, Akkon változatlan az első, mögötte Lambert SAS, akkor Lambert SAS 2-ös az élen, harmadik pozíció még mindig Shakima színeit látom, kívülről úgy látom, hogy Mayer elindítja most már a lovat, ide elindított, ott van már a harmadik helyen kívül, Instagramra SAS Gerhard Mayerrel, közeli harmadik pozíció, Improve Kronosz egyre nem nagyon tud jönni, még mögötte van. Jönnek az utolsó 500 méter, az osztrák lovakkal, Lambert SS remekül tartja a lépést, kezd egy picit azonban fáradni, akkor az éle mögött egy kicsit zsákutcában Shakima, Instagram SS is elindul kívülről, próbál jönni Lolita Di Farnia, jön a befutó, óriási versenyre van kilátás, nincsen helye Shakimának, Akkon vezet, jön Instagram SS és Gerhard Mayer, Instagram SS támad továbbra is zsákutcában Shakima, Instagram SS vagy Lambert SAS, ketten együtt, nagyon jön Malandro Mader, nagyon jön Defender MS, úgy tűnik, hogy Mayer fog nyerni Instagram SS-szel, Instagram SS lesz a nyerő, mögötte Malandro Mader, harmadik Lambert SAS, negyedik Defender MS. Atyavilág, milyen verseny, kedves nézőink, a Marsa József emlékversenyben. Hú, hát bejött a mezőny néhány hosszon igen, belül. nem tudtam hirtelen kinek a nevét mondjam, ott egymás hegyén hátán tologtak kívül, belül, Shakima nagyon pekes szenzációs versenyt hajtanak. És Mayer 8-as startszámról meg tudja nyerni ezt a futamot. És ez mutatja, amikor igazán klasszisok jönnek ide, hát kérem szépen, így tudnak versenyezni. És annak ellenére, hogy Shakima az első kanyarban hibázik, és kis hián felborult tőle a verseny. Majd itt az ismétlésnél